Na, sziasztok! Itt vagyunk a Cseppkő gyermekotthonnál. Igen, Beácskával eljöttünk, hogy megnézzük, hogy milyen is egy gyermekotthon. Nekem mondjuk nagyon nem kellett megnézni, hisz én itt dolgoztam, meg azért is jöttem ide jó pár évvel ezelőtt, mert kíváncsi voltam, hogy mi a különbség a régi és a mostani gyermekvédelem között. Úgy Isten igazából egy külsős, mint vicus, teljesen másképp látja és érzi a dolgokat. Én úgy gondoltam, hogy sokkal egyszerűbb, ha elhozom őt ide, és személyesen megtapasztalja azokat, amiket én már tudok, hogy létezik, de ők nem feltétlen hiszik el. Hát beszélgettem egy gyermekkel. Hány éves volt a fiú? Azt mondta 11-12? 11-12. Tényleg így szerettem volna kideríteni, hogy ő hogy érzi magát, és hogy mik a vágyai, hová szeretne eljutni az életben. Viszont egy 10 perces beszélgetést követően kiderült, hogy erre a válaszra igazándiból a illetve erre a kérdésre a Beának adott választ, és az ő megközelítésével tudott szót érteni. Mert hogy Bea oda helyezett egy arany focilabdát, oda nyújtotta a gyerkőcnek, és azt mondta, kinyújtotta a kezét, fogd meg, mi a te álmod, vágyad? Kívánságot. Kívánságot, igen, mi a te kívánságot? Pöttyös labda. És akkor... Bocsánat, hogy felveszem, de egyszerűen igen. Jobban nézek. És erre a válasz az volt, hogy kijussak innen. És az anyukámmal lehessek újra. Igen, amikor ők megkapják egyébként, amikor albérletet kapnak. Úgyhogy most szerintem imádkozzunk, drukkoljunk, hogy ez a család megkapja az albérletet, és Dani is kikerüljön. Egyenlőre ennyit tudunk mondani, hogyha tudunk, akkor szeretnénk itt lenni majd gyereknapon, meseolvasással. Itt tudunk lenni, mert szeretnénk, és a legjobb, amit én azt tapasztaltam, hogy a gyerekek, meg amikor itt dolgoztam, én nem egyszer megkaptam azt, hogy Bea néni miért érdemes jónak lenni, hogyha maga is elveszített mindent. És mondtam nekik, hogy oké, hogy elveszítettem, de valamilyen szinten tudatosan én nem tudtam, hogy ilyen buktatók vannak. És annak idején is azt mondtam, és nekik is azt mondtam, ha az embernek megvan a tudása, ami már egyszer megvolt, azt újra elő lehet teremteni. És igenis meg tudjuk mutatni. Vannak itt olyan gyerekek, akik az én időmben is itt voltak, és nekik is meg lehet majd mutatni, hogy igen, ahol elhatározás van, és ahol szándék van, ott megoldás is. Ennyi. Na jól van, úgyhogy ahol elhatározás van, és szándék van, ott megoldás is. Maradjunk ennyiben, feketén-fehéren, szívvel, lélekkel, megyünk tovább, és jelentkezünk legközelebb. És még egy nagyon jó fontos, nálam mindig megkérdezték, hogy az elmúlt 10 évben miért nem sikerült célba érni. Az is nagyon fontos, én mindig tudtam, hogy célba fogok érni. A kérdés az, hogy kivel és mikor. Ezek nagyon jó kérdések, és most úgy látom, hogy vicus itt van, jó páran itt vagytok ti is a nagyvilágban, úgyhogy azt hiszem, hogy most itt az idő. Nem hiszem, hanem tudom, szóval. Halleluja! Halleluja, kapcsolódjunk, és jelentkezünk nem sokára. Sziasztok! Sziasztok!